építettük fel a tábormenetét, hogy az alaptechnikánk elsajátításától jussunk el odáig, hogy egy készterméket tudjunk a végén összehozni, tehát legyártani. És ilyen tálba a tiszta munka, ami tiszta munkán benne van, az kb. 8-9 óra. Na most az a lényeg, hogy jó összetömörítsünk. Tehát levegőmentessé tegyük, úgyhogy nem csak tapogatjuk székeket a Én nagyon szeretem ezt a technikát. Kis edénykét a markunkban kigyúrunk, kiformázunk, tálikónak, ivócsészének vagy valamilyenféle ékszertartó kis dobozocskának készítünk el. Elvileg már az új kőkorban, tehát a legrégebbi időkben is alkalmaztak, használtak. Gyakorlatilag fog az ember egy darab agyagot, és utána már csak a kezén múlik, hogy mi lesz belőle. A földdel az egyik őselemmel dolgozik az ember, és ez teljesen más, semmihez nem hasonlítható dolog. Tetszik, hogy olyan, mintha kolyongoznád, de mégse kolyongozott, hanem a kezeddel formálod ki azt a formát. Szerintem ez az agyag, ez olyan, hogy aki megérinti, akkor érzi azt a nyugodtságot belőle, és hogy hogy meg lehet valamit belőle csinálni, hogy a kezeddel csak úgy hozzáülsz, és akkor valamit alkotsz. Vagy azzal a vékonyat csináljam, és akkor így körbe kontúrozzam az egészet. Szerintem az meg nagyon vastag. Igen, próbáld. Jó. Azt érzem, hogy teremtek. Tehát, hogy tényleg úgy ilyen nagyon apró kicsi mozdulatával a teremtő eléri, hogy teljesen más alakja legyen a teremtménynek. Tehát, hogy épp csak nagyon vékonyan beleteszem a kezemet, és már teljesen más alakja lesz, más lesz a formája, a hossza, megnő, kitágul, kiszélesedik. Ahogy látjuk a háttérben, ugye korongozást is lehet gyakorolgatni, de most pont a korongozás az a technika, amely lehetővé teszi, hogy tehát sok és nagy mennyiségű terméket állítsunk elő rövid idő alatt, viszont tényleg nagy ügyességet és nagy gyakorlatot igényel. Ez az a technika, amit nem lehet elsajátítani rövid időn belül.
Sőt, van, aki soha nem tudja elsajátítani, tehát ez már bizonyos fajta adottságot igényel. De meg ki lehet próbálni, rá lehet érezni, lehet próbálgatni ezt a technikát is, valamint az öntés, tehát a gipsz formák készítését is mi megtanuljuk a héten. Remélem, hogy úgy mennek el a táborlakók vagy az alkotóműhelynek a résztvevői, hogy olyan tudás lesz a birtokukban, amelyet be tudnak vonni a saját csapatuk életébe, vagy az általuk rendezett rendezvényeken.